Sziasztok! Megnézzük, hogy mi az, amiről nem beszél az a személy, akire gondoltok. Most éppen megmutatom a 3 kártyát, amivel szoktam, legalábbis a hátulját. Ugye ez lesz az első sor, második és a harmadik, és mindegyikből 3-3 kérünk, és az alapján nézzük meg, hogy mi az, amiről nem beszél az érintett személy, akire most éppen ti gondoltok. És bele is kezdünk, meg is kérdezzük azt, hogy mi az, amiről nem beszél ez a személy. 3 kérek szépen. Mi az, amiről jó lenne tudni, de nem mondja el? Ez az első. A második kártyából is 3 kérünk, hogy miről nem beszél ez a személy. Ez a második, és akkor a harmadik, az pedig ugye a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája, ebből pedig arra azt kérünk, hogyha mégis beszélne, akkor egyébként mit mondana, de hát nem mondja ez sem, csak ha mondana, akkor mégis mit mondana. Mert ezekről vagy azért nem beszél, mert ő maga sincs tudatában, hogy mi történik vele, vagy mi az, amit el is mondhatna, vagy pedig nincs rá lehetősége. Ezeket viszont elmondaná, hogyha merné, ha bátorsága volna hozzá. Na, akkor megnézzük, az elsőből kijött a halál, aztán a kelyhek királynője és a botokásza. A másodikból kijött a kelyhek 10-es, a botok apródja és a kelyhek 4-es. És ugye itt van a 3 másik, vagyis a 3 beszélőkártya, de azt majd a végén nézzük meg. Addig azt nem is nézem, hogy miről szól, majd kiderül, hogy mennyire van összhangban ezzel a föntiekkel. Nekem itt a botok apródja, ugye a középső lap, az uralja az egészet, ez azt mutatja, hogy ő meglehetősen kezdeti energiában van, bár ez a botok apródja az egy olyan gyermeki kezdeti energia, ami cselekvésre kész, rajtra kész, de még nem indult el, de nem tud még mindent, és valószínűleg ezért is nem indult el, vagy valami más oka lesz. Úgyhogy meg is nézzük, hogy mi az, ami történik vele tulajdonképpen. Az első lap a halál, és ez egy nagy arkánum, vagyis, hogy egy olyan időszakban van, és egy olyan állapotban, ami számára egy hatalmas változást jelent. Lehetséges, hogy éppen lezár egy kapcsolatot, egy munkát, de mindenképpen egy olyan életszakasz zár le, amit nem biztos, hogy ő szíve szerint megtenné, de a halál lapjával muszáj. És ez a lezárás, ez nem feltétlenül azt jelenti, hogy régen voltak ilyen téveszméim, hogy amikor azt mondták, vagy azt hallottam, hogy na, akkor lezárja a kapcsolatot, akkor azt hittem, hogy oké, akkor föláll és jön. Hát nem. Hát nem ezt jelenti konkrétan, hanem azt jelenti, hogy ő érzelmileg, energetikailag lezár. Ez még a fizikai síkon időben nagyon soká nyilvánulhat meg. Vagyis az, hogy itt azt mondom, hogy ő lezár egy kapcsolatot, az nem azt jelenti, hogy odaáll a főnök elé, és azt mondja, hogy akkor én itt végeztem, és fölmondok, és holnap már nem jövök, vagy a felmondási idő lejárta után már nem jövök, hanem ő befejezte azt a fajta viselkedést, hogy
menjek, maradjak. Nem. Itt, amikor a halálapja megjelenik, akkor az azt jelenti, hogy ő döntésre jutott. Illetve, hát ha nem jutott döntésre, akkor azt jelenti, hogy döntöttek helyette az égiek, és zárnak energiákat, lezárnak. És ilyenkor fordulhat elő, hogyha valakinek úgy lett eltervezve az élete, az életfeladata, hogy neki egy életszakaszt le kell zárni, akkor lezárják helyette. Konkrétan én is így voltam, hogy évekig ilyen állapotban voltam, hogy lezártam már egy élethelyzetet, de egyszerűen fizikai síkon nem tudtam tovább lépni, és egyszer csak megoldották helyettem. Legnagyobb meglepetésemre megoldották ezt az egészet, és ott találtam magam ebben a nagy átalakulási állapotban, és ez a halállapja, ez tulajdonképpen ezt írja le. Persze ezt sokkal-sokkal később jöttem rá, hogy én velem ott akkor ez történt. Tulajdonképpen annak idején ezt a toronyként éltem meg, hogy úgy rám döntötték mindent, az is volt igazából, de valójában ez, mert utána következett az a hatalmas átalakulás, ami miatt ma itt ülök és csinálom a videókat, és ezt úgy menet közben nem tudjuk. Viszont én pont azért csinálom a videókat, hogy esetleg, ha valaki ilyen helyzetben van, mint ő is most, meg én is annak idején, és tényleg évekig küzdöttem, és éltem, hát mondjuk úgy, hogy nem örömben és boldogságban, az ne kelljen. És ehhez ebben tudok én segítséget adni, hogy mi történik valójában vele. Mert úgy látszik, hogy van az ő életében egy kelyhek királynője, aki tulajdonképpen ezt az átalakulást, hát mondjuk úgy, hogy inspirálta, de valójában nem biztos, hogy ő ezt is így tudatosan csinálta volna. És ezt nagyon gyakran találom, vagy látom, hogy úgy megéljük az életet, és fogalmunk sincsen, hogy valójában, amikor egy dolgot teszünk, akkor azt miért tesszük. Nem vagyunk tudatában annak, hogy mi történik. És most az jutott eszembe ezzel kapcsolatosan, hogy nagyon gyakran halljuk azt, hogy tudatosság, meg tudatosodás, meg önmunka, de fogalmunk sincsen valójában ezeknek a szavaknak a valódi jelentéséről, hát a többieknek is eléggé összezavarodtak az elmúlt 14 évben, mondom így, mióta a Neptunusz belépett a halak jegyébe 2012 óta. Azóta itt a spirituális nyelvezet, a spirituális tudás az összezavarodott, mindennek más értelme lett, boldogtalan elmondja a dolgát, úgyhogy hogy messze nincsenek azon a tudatszinten, ahol gondolják, hogy vannak, és ahol mondjuk ilyen tanítói szerepet is vállalnak. De én nem is azt mondom, hogy én tanítani akarok valakit, hanem csak elmondom, hogy én mit látok. És azzal, hogyha megmondom, hogy én mit látok másoknak, azzal tudok segíteni, mint ahogy én is itt voltam, hogy én nem láttam magamat. Nem láttam, hogy mi történik velem. Nem láttam, hogy én itt már rég vergődök. És ha egy külső szemlélő lett volna akkor, aki ezt megmondja, hogy ő mit lát, akkor lehet, hogy nem éveket töltöttem volna el. És ő lehet, hogy ugyanígy akár évekig benne ragadhat ebben, és amíg ő nem kér segítséget, addig nem is lehet ezen, vagyis rajta segíteni. Bár, mint mondom, van neki a gondolatainak a közepén egy kelyhek királynője. Valószínűleg ez az inspirációja ahhoz, hogy ő ezen a nagy átalakulási folyamatnak egyáltalán neki kezdett, és
ő az inspirációja, az a Kejhek királynője annak is, hogy a folyamat végén egy hatalmas elindulás vár rá, ami bizony az égiek által támogatva van, vagy lesz, kinek mikor. Mert a botokásza az mindig azt jelenti, hogy az, amikor megérik a lélek, vagyis elér egy olyan energiaszintet, ahol, ahol már belevághat egy ilyen nagy horderejű újraindításba, akkor ott megkapja az égi támogatást. Ahogy én is megkaptam, tehát hogy itt most nagyon is azért beszélek magamról, mert ez egy pont egy ilyen energia, mint amin én átmentem. Bár nekem nem Kejhek királynője volt a középpontban, hanem egyszerűen csak ezt megéltem. De ő most ezen megy keresztül. De ez a Kejhek királynője lehetsz te is, ha magadra ismersz, vagy úgy érzed, hogy ez rád vonatkozik, vagy van benne, ami rád is vonatkozik, de lehet bárki más is, aki ilyen ösztönző erővel van rá, ösztönző hatással van rá. És én a középső sorban általában a nehézségeket, vagy ennek a felső sorban a fizikai síkon végbelemenő változásoknak a háttérinformációit szoktam látni itt a középső sorban, és itt a háttérinformációban ott van egy Kejhek 10-es, ami ebben a magyarázatban, vagy ebben a kialakításban, vagy képében a családot jelöli. De nekem ez egy olyan illuzórikus család. Tehát én nagyon kevés olyan családot láttam még, ahol ilyen felhőtlen boldogság, és a szivárvány, és ez az idilli harmónia meg lett volna, már pedig itt azt mutatják, hogy ez a család, ez egy ilyen. És lehetséges, hogy neki pont ebből az idilli álomképből kell felébredni, illetve annak a lezárását kell neki éppen megélnie, hogy rádöbben erre, hogy annak vége. Mint mondtam, 2012 óta a Neptunusz így ezt a fajta a lényünknek ezt a részét is elködösítette, elhomályosította, és nagyon sok esetben nem is volt módunk arra, hogy tisztán lássunk, mindenkinek ott, ahol éppen az ő élethelyzetében ennek helye van. Tehát, hogy nem volt módunk arra, hogy tisztán lássunk neki. Úgy látszik, hogy a családdal, vagy a családról alkotott elképzeléssel összefüggésben voltak olyan ködös, ábrándos dolgai, amiből egyszer csak most felébred. És nem csodálom, hogy most ébred fel, hiszen most van pontosan egy ilyen égi energia, aminek ez a feladata. Tehát aki még nem jutott el idáig, akkor az most megkapja az utolsó pofont. A halálapja is ezt mutatja, hogy ő az utolsó pofon, aki azt mondja, hogy hello, ébresztő, éppen így elég volt az ábrándozásból, meg az illúziókból, és most már tessék felkelni, és tessék ezt a családot olyannak látni, amilyen. És azt hiszem, és amit itt mondtam, hogy itt ez a botok apródjával tulajdonképpen azt is jelenti, hogy ő meglátta saját magát abban a szerepben, hogy ő nem biztos, hogy abban a családban azt a szerepet tölti be, amit ő itt gondolt. Itt olyan, mintha ő meglátta volna saját tükörképét, vagy saját magát is elborzatna, hogy hát én most ez vagyok, vagy az vagyok, vagy ki vagyok. Teljesen ezt érzékelem, hogy ő ezt ébreszt, vagy erre ébredt rá. Itt a Kejhek 4-eséből látom azt, hogy most ő nem is tud ezzel mit kezdeni.
próbálja el is utasítani magától ezt a lehetőséget, hogy ő csak egy botok apródja, amikor ő egészen mást képzelt bele abba az egészbe. De hát ugye tudjuk, hogy hiába utasítjuk el, egy idő után visszatérnek a dolgok újra és újra, addig, ameddig el nem rendezzük, mint itt a halállapja is mutatja, hogy ez a elutasítás, nem akarok vele foglalkozni, most éppen másra akarok figyelni, ez a halogatás, ez a tologatás, ez nem nyerő, nem hoz eredményt. De egyébként például hogyha valakire jellemző ez a halogató stílus, annak lehetséges, hogy kialakult gyerekkorában egy ne gondolkozz, ne tégy semmit, ne csináld tiltó parancsok sorozatával leírható belső gyermeksérülés, amit majd például a tagságokban ezeket mindegy sorra fogom venni példával, és akkor meg hát ott vannak feladatokat is, amit adok, amivel ő munkát lehet, nem olyan sokat, és ott azokat lehet, havonta egyszer van ilyen, és a másik a párkapcsolati, ott megint hasonlóan átnézünk egy egy-szituációt, hogy milyen gyakori helyzetek vannak a párkapcsolatban, és akkor ezekre mindenki elkezdhet magán a saját életében ezeket átgondolni. Pontosan ezért ezzel a megfontolásból, amit itt elmondtam, hogy én évekig küzdöttem ebbe, és nem volt senki, aki segített volna. Ez a tagságban, amit csinálok, vagy amit most ugye januártól elkezdtem, ez meg pont azért van, hogy ha nem akar valaki hozzám jönni, vagy máshoz elmenni, de mégis szeretne valamit csinálni, akkor ezeken a videókat megnézve, a feladatokat, amit ott elmondok, megcsinálva, akár el is lehet küldeni nekem, feltenni a kérdéseket, hogy jól gondolod-e, ez ezt jelenti-e, nyugodtan meg lehet írni, és akkor a következő élő közvetítésben, mert ott mindig élő közvetítést csinálok, következő élő közvetítésben tudok rá válaszolni, aztán utána azt meg egy hónapig vissza lehet nézni. De a kapcsolatinál meg ott megvan minden hónapban 20 perces videóra lehetőség, ott meg akár személyesen is tudok válaszolni, hogyha mondjuk ezt kéritek, úgyhogy például így a tagsággal, ez is volt a célom, hogy ne legyen így bele süppedve ebbe a szituációba, mint ahogy én annak idején voltam, vagy ahogy ez a személy itt van, hogy ő nem tudja, hogy merre van. Most láthatóan kezd ébredni, rálát magára, hogy úristen, ilyen gyerek vagyok. Hát ki vagyok én, vagy mit csináltam én, és ez biztos, hogy elborzasztja, és nem is akarta ezzel foglalkozni. Tehát ez az eltolom magamtól a problémát, ezt jelenti itt a Kelyhek 4-es, de ez csak átmeneti, mert azért itt ezek nagyon erősek itt a felső lapok, tehát ez menni fog, végig fog menni, csak ő most pillanatnyilag a háttérben ilyen érzelmi világban van. No, akkor megnézzük az alsó sort, hogy ott milyen lapokat kaptunk itt ezekben a kártyákban. No, ez a nap szerint azt mondja, hogy ő borzasztóan függ ettől a kapcsolattól, a veled való kapcsolattól. Ő már tudja, hogy ez egy olyan kapcsolódás, amit nem tud hátrahagyni, nem nagyon tud vele mit kezdeni. És a következő lappal pedig azt mondja, hogy vannak személyek, vannak körülötte olyan emberek,
akik mindent megtesznek azért, hogy őt megállítsák, megakadályozzák abban, hogy, hogy visszatérjen hozzád, hogy ti ketten együtt legyetek. Igen, ez nagyon is illik oda, amit mondtam, hogy amit érzékeltem. Tehát, hogy ő rádöbbent arra, hogy ő mit hitt eddig, hogy milyen világban élt, hogy ő neki milyen szerepe volt, és meglátta azokat, akikről eddig úgy gondolta, hogy őt támogatják, hogy valójában őt nem támogatták sohasem, hanem állandóan visszahúzták. És most például tőled is visszahúzzák, és akadályozzák abban, hogy ti újra együtt legyetek. És itt az utolsó lappal pedig azt mondja, hogy meggyógyultam, és nem sokára érkezem, jövök hozzád, jövök haza. És valójában, amit itt elmondtam előtte, ez megint nagyon, tehát energiában, ami ott átjött, az nagyon is passzol ezekhez, amit alul az írásosban kijött, hogy ő mit mondana el, tulajdonképpen pont ezt. Azt mondja, hogy felébredt, most éppen átmegy ezen az átalakuláson, és elborzad a látványtól, amit lát, de egyelőre kivár, mert nem bírja befogadni. És ez hamarosan azért megtörténik, hogy ezen túljut, itt van fönt, mint ahogy mondtam, a remény rá, úgyhogy ha ilyen személyre vársz, akkor az a jó benne, hogy haladnak a dolgok, remélhetőleg nálad is haladnak a dolgok, és biztató a jövő. Én köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek a videót. A leírásban, vagy hát a leírás alján megtaláljátok, vagy a videó alatt ott van a csatlakozom gombbal, megtaláljátok a tagságokat is, amiről beszéltem, ott lehet csatlakozni a különböző tagsági szintekhez, el lehet olvasni, ott van, ha rákattintotok, akkor előjön az a videó, amiben ezt részletesen is elmondom, meg lehet hallgatni. De egyébként pedig köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek ezeket a videókat is. Köszönöm a lájkot, a feliratkozást, ha még nem vagytok feliratkozva. És a kommentekben is megírhatjátok azt, hogy titeket ez hogyan érintett. És egyébként minden jót kívánok mindenkinek. Sziasztok!